Sziasztok! Sokan tudjátok, hogy az elmúlt 2 évem egyfajta, ahogy én hívom, isteni pokoljárás volt. És tudom, nem vagyok benne egyedül, mindenkinek kívánom, hogy épp bőrrel ússza meg a sajátját. Ezen útkeresésem során találtam rá a labirintusra, erre az ősi eszközre, Pálya Mori ajánlásával. És végeztem el Szalai Csabánál az első képzéseket. És ez a labirintus, ez nem csak abban segített nekem, hogy rátaláljak legbelsőbb önmagamra és kapcsolódni tudjak a mindenséggel, hanem hogy ezek a csatornák megnyíltak, úgy egyre inkább hozzájárulás lehettem mások belső folyamataihoz is a labirintus járás során. Tudjátok azt is, hogy permakultúra tervező vagyok, Márkói István képzésén vettem részt, és azóta sok-sok permakultúrás projektnek a megvalósításában. Természetesen, amint most mondok, abban adott esetben bele is lehet kötni, hogy az nem annyira permakultúrás, gondolok itt az utazásokra. De hát ahogy István is mindig mondja, mindig a végeredmény számít. Az, hogy amit létrehozunk, az mit ad a közösségnek, mit ad a természetnek, hogy annak a pillanatnyi ökológiai lábnyoma összemérve azzal, amit létrehozunk, az ugye nincs arányban, sokkal több értéket tudunk létrehozni a természet, minden élő, és így benne az ember és az emberi közösségek számára is. De hát az első labirintusokat a Szalai Csaba képzésein, a 13. kerületben a Mátyás hegyen a kőfejtőnek a köveiből, tehát ott helyben csak arrébb raktuk a köveket, tehát ez igazán nem mondható, hogy nem permakultúrás, viszont a mi értéket létrehoztunk, azóta is ott rengetegen tanulnak, akik tanulnak, azok is új labirintusokat építenek, akik oda járnak kirándulni, szintén élvezhetik ennek a csodáját, éjszakai gyertyafényes járásokat tartanak, úgyhogy túrázók, kirándulók is megismerkedhetnek ezzel a nagyszerű eszközzel. Aztán építettünk rengeteg természetesen ilyen ideiglenest is rendezvényeken. A következő, azt fából építettük Lengyeltótiba, a Manas Gardenben, és a szívem egyik legkedvesebbje, az pedig Hács mellett, nem messze Lengyeltótitól, 5 kilométerre Lengyeltótitól, egy már nem létező faluban, az elpusztított falunak az több száz éves építő tégláiból, tehát az is aztán igazán permakultúrás volt, eleve van egy csodálatos energetikája, múltbéli üzenete azoknak a tégláknak. És azt hiszem, hogy nem nagyon, tehát a labirintus az labirintus, tehát az embernek mindegyik a gyermeke, és mindegyiket nagyon szereti, de az egyik talán legkedvesebb, amit Pamela Krisztinával, Mosolykáéknak, Sankónak és Horszner Fanninak építettünk, a Kánaani Tenerife Wellbeing Retreaten az óceánnál. Hát erről is fogok mesélni majd a március 22-i labirintus konferencián, amelyre ezúttal is szeretettel várunk téged a csapattal. Ez a Herman Otto konferencia központban, Budatétényben, a Kampónával szemben, a Budatétényi Rózsakertnek a területén található. Nagyszerű előadásokkal, labirintusnak a megismertetésével, labirintus járást is fognak vezetni a csapattagok, a kolléganők. Úgyhogy egy fantasztikus program. Megértetted, hogy mi ez az őrület, amiben én is így belekattantam és függővé váltam. De még hadd mondjam el, hogy Tenerife után nagyon nagy lendületet kaptam, hogy lehetőleg különleges helyeken és különleges labirintusokat építsek. Úgyhogy most éppen dolgozunk egy Iker labirintuson, aminek az egyik példánya az itt lesz Magyarországon, remélhetőleg megépül a konferenciáig, a másik külföldön. És miközben én ezen dolgoztam tegnap estig Pamela Krisztinától, ma reggel jött az újabb testvérlabirintusra egy ötlet, ami viszont már jövő héten megépül, legalábbis a magyarországi változat, és remélem hamarosan megépül a külföldi testvére is. És ez megint ugye összeköt közösségeket, összeköt népeket, és minden helyszínnek ad valami történelmi értéket, visszahoz valamit a múltból, vagy pedig a mostba helyez olyan értéket, amit élvezni tud a helyszín, és nem csak azok, akik megjárhatják majd ezeket a labirintusokat. Úgyhogy szerintem nagyon izgalmas ez az egész világ. Látod, hogy mennyire fölpörögtem én is, és mennyire megtaláltam az utamat benne. Úgyhogy gyere, te is találd meg az utat belső önmagadhoz, a mindenséghez és az életben is. Azt gondolom, hogy a labirintus ebben nagyon-nagyon nagy segítség lehet, egy nagyon-nagyon jó eszköz lehet, és egy fantasztikus közösség épül köré,
ahol szintén megtalálhatod a helyed. Úgyhogy ne felejtsd, március 22-e, Herman Otto konferencia központ, Budatétény, Kampónával szembe, Budatétényi Rózsakert. Várunk sok-sok szeretet, és itt valahol a videó környékén megtalálod a regisztrációs linket is. Várunk!